nem vagyok az a típus, aki ősszel vagy télen a Balatonra vágyik. De ti hogy álltok ezzel? A Vella Marin Hotel meghívására most mégis útra keltünk Zamárdiba, hogy megnézzük, milyen az élet a tóparton, amikor már nincs nyár. És őszintén, meglepett, mennyire csodálatos volt. Szerencsénkre fantasztikus időt is fogtunk ki. A hotel első benyomása már a kilátással megfogott. Közvetlenül a Balaton partján, tágas szobákkal, gyerekbarát részről is maximális a pont, pótágy, tejmelegítő, gyerekevő eszközök, mindenre gondoltak. Délután sétáltunk egy nagyot a parton, a levelek alatt ropogott az út, a nap alacsonyan járt, és minden aranyban úszott. A gyerekek játszótereztek, biciklisek suhantak el mellettünk, én pedig a selfie drónnal próbáltam lépést tartani velük, legalább ők is elfáradtak egy kicsit. A táj tényleg álomszép volt. Kicsit meg is bántam, hogy korábban ennyire ignoráltam az őszi Balatont. Az esti vacsora abszolút csúcspont volt. Külön öröm, hogy voltak ázsiai fogások is, a miso leves tofuval és wakame algával, és a pak choi lett a kedvencem, de a férjem is 3-szor fordult a főételeknél. A vacsora után jött a nap fénypontja a gyerekeknek, a kincsvadászat. Bejártuk az egész hotelt, megfejtettük a feladványokat, és végül megkapták a kis kincseket is. Közben azért egy pillanatra megszólalt bennem a felnőtt énem is. Mennyi minden várna itt még ránk, a fitness programok, fallabda, konditerem, ha egyszer majd gyerekek nélkül jövünk vissza? A gyerekek persze hamar kidőltek este, mi pedig csendben élveztük, hogy végre lelassulhatunk. Másnap a reggeli sem okozott csalódást. Hatalmas választék, friss, egészséges opciók, és képzeljétek el, kimcsi is volt. Ha lett volna mellette egy kis congee, tényleg úgy éreztem volna magam, mint Ázsiában. Reggeli után természetesen irány a víz. Ősszel itt nincsenek tömegek, a medencékben szinte csak mi voltunk, mintha exkluzívan nekünk nyitották volna meg. Felváltva még szaunáztunk is a férjemmel, arra is ügyelt nagyon a hotel, hogy különböző gyógyító illatokkal kiegészítsék a szauna élményeket. De közben körbe is néztem, hogy mennyi felnőtt barát wellness és spa lehetőség várna még, ha lenne pár órán kettesben. De sajnos nem volt ezen a hétvégén. Ebédre és vacsorára a hotelhez tartozó, de külsős vendégek számára is nyitott Parton Bistrót próbáltuk ki. Gyerekek, innen is üzenem a séfeknek, le a kalappal. A smash burger és a burrata valami mennyei volt, tényleg minden falatot megjegyeztünk. A kislányomnak egy klasszikus burgert rendeltünk, ami természetesen nem egy gyerekfalat volt. Kicsit be kellett végül segítenem neki, de hallgassátok meg, hogy mit mondott a kis gasztrokritikusunk. Nagyon finom. Ez a hétvége után kicsit átértékelődött bennem a Balaton. Ősszel nyugodtabb, intimebb, kevésbé mainstream, de épp ez benne a varázs. Ha ti is kicsit csendesebb, pihentető, mégis élménydús kikapcsolódást kerestek, a Vella Marin Zamárdi egy igazi ékszerdoboz, közvetlenül a Balaton partján.